fasz már rég otthon lehetnék, bazd meg, nem merlek visszarafolni. Ebben jó lesz. Próbáld meg visszajönni és aztán kihúzni. Hogy mikor nem a CD-tokban van, hanem egy résben, ott nincs dugó, nincs semmi. Ebben még lehaparom ezt a szart. Úgy berajtad, hogy ez nem fog kijönni. Neked sincs pincettát. Most te még benyomtad, bassz meg. Hát nem hiszem el! Ez mennyire hajlik? Mit? Fényképp. Te még mit kamerálsz? Én azt hiszem átfogtuk tudattalan. Ne, hát kinyomod a mag. Nem a színűszín. Így, szépen kötkel kitve. Azt írja, hogy fatál előtt. Csavargózom. Komolyan van meg. Próbáld meg hát, hogy működik, mint a varázsdobozkor. Fáj a faszok, majd otthon szétszögem ezek a faszok, hogy szaknak, hogy féljétek. Én nem tudom. A faszba van. Ott, az hol? Oda be van csúszva, ez nem bírom. Az még nem látom se. Mit? Pedig ott van. Tényleg csak az a... Gyász. Áú, húzzára volt. Meg mindent húzzák ki belőle, amit annak. Ne, ennél inkább te ne légy szíves. Majd én szétszedem ott, azt kiszedem belőle. De ezek meg én szétszedem fognak kapni, és akkor. Add már vissza a lipének, ez így nem érdekes. Tényleg ott van. Csak egy kicsit elgörbítő. Az nem görült el, az gúzs. Nem gúzs. Mondom, hogy hagyjad, mert nem bírod figyelni, Dehogy is nem. passzít az egészet végig. Ez arany. Ez. É. Még kicsit összevág. Hé! Lackó! Nem azt mondjuk. Kapok egy szép. Te meg hagyjad, mielőtt
valamit elbaszott. Hallod? Mondd valamit. Hopp, is valami történt. Valamit. Visszacsúszott. Én most így Na, ez egy akkor hozzá. Livet. Azok. Nem dől ki, vágunk ez egy lenne már egy Öcsömöccse.